Kovács Erik vagyok, 2015 óta dolgozom az Eurovan Számítástechnikai Zrt-nél, jelenleg az Infosec üzletag Cyber Defense Advisory csapat team leadje vagyok. Végzettségemet tekintve műszaki menedzser vagyok, anno 2013-ban kezdtem tűzfalasként egy cégnél dolgozni, ott 1,5 évet műszakoztam. Éjszakai műszakok sokszor relatíve üresek voltak, ezért volt időm kicsit jobban belemászni az ilyen hekkelős, offenzív témákba, ez kezdett el igazán érdekelni. Meg is csináltam később a CEH, aztán az OSCP vizsgákat, és onnan csábított el Sajó Peti 2015-ben ide az Eurovanhoz. Amikor ide kerültem, akkor még csak egy pici SIEM csapat volt, annak lettem a junior SIEM engineer tagja, de mivel mindig érdekelt az offenzív security, ahogy hoztam az előző munkahelyről ezt a kis csomagot, ez így meg is maradt nálam végig, így ehhez kapcsolódó kompetenciák is a ölembe estek szerencsére, aminek én nagyon örültem, és ezeket így tovább építve, meg ezekre építve egyéb kompetenciákat alakult ki lassan szépen ez a Cyber Defense Advisory csapat, aminek a vezetője vagyok jelenleg. A CDA csapat fő tevékenysége a People Process Technology 3-asra épül, ami azt jelenti, hogy mind a 3 doménben próbálunk segíteni az ügyfeleknek, tehát technology szinten azt jelenti, hogy például SOA rendszerek, illetve SIEM rendszerek implementálásával, tartalmi elemek fejlesztésével, segítünk folyamatokat kialakítani, illetve azokat automatizálni SOA rendszerekkel, illetve foglalkozunk oktatással is, ügyfeleknek gyakran tartunk oktatásokat kiberbiztonsági területen. Ezen felül próbáljuk tesztelni is az ügyfelekhez kitelepített technológiát, illetve az ügyfél által üzemeltetett infrastruktúrát, illetve ezen felül még a folyamatokat is. Erre kiválóan alkalmas a Purple Teaming például, ezzel is foglalkozunk, illetve ennek kis testvérével, a penetration testinggel. Kicsit mélyebb szinten megemlítve a technológiai layert, a SOA rendszerek fő feladata az, hogy a kiberbiztonsági incidensekre a lehető legmagasabb fokon automatizálva próbáljon meg reagálni, ezzel segítve az elemzők munkáját, illetve időt és energiát megspórolva nekik. A SOA rendszerek alkalmasak arra, hogy jól definiált folyamatokat playbookosítottan kövessenek lépésről lépésre, ezzel valósul meg az, hogy az elemzőkről egy csomó terhet le tud venni. A SOAR mellett a másik fontos technológiai rendszer, amivel a CDA csapat foglalkozik, azok a SIEM rendszerek. A SIEM rendszerek annól még a hőskorban klasszikus értelemben loggyűjtő, és ahogy a neve is mondja, Event and Incident Management, tehát esemény és incidens management rendszerek voltak. Mára szerencsére ettől sokkal okosabbak lettek, például a NetWitness rendszer, amit mi használunk, az klasszikus SIEM modullal is rendelkezik, de ezen felül alkalmas hálózati forgalomgyűjtésre és elemzésre, illetve EDR adatok gyűjtésére és elemzésére is. A SOAR és a SIEM rendszerek főleg a védelmi vonalat hivatottak erősíteni egy szokon belül, emellett a CDA csapat foglalkozik a támadói offenzív oldallal is, értem itt ez alatt a pentesteket, illetve a Purple Teaminget, ami kicsit a védelmi és a támadói vonalat, domént próbálja meg összeházasítani. Ez azt jelenti, hogy lényegileg egy Purple Teaming gyakorlat során összeül a védő és a támadó oldal, és közösen lépésről lépésre végrehajtanak egy gyakorlatot, ezzel mérve a People, Process és Technology layerek hatásfokát. Jövőbeli terveinket tekintve pedig szeretnénk a mesterséges intelligencia adta lehetőségeket minél jobban bevonni a SOC és az azt körülvevő ökoszisztémába, ezzel kiszolgálva az ügyféligényeket.